Sziasztok, János vagyok, és ezt a kis videót az estis csoportom miatt készítem, de természetesen bárki számára hasznos lehet, aki foglalkozik a VPF-fel. Teljesen az alapoktól indultunk, nem is jutottunk túl messzire, mert hogy én elnéztem az óraszámokat, és azt hittem, hogy hetente lesz óránk, de hát ez nem így jött össze. Valamint az iskolai gépek is billegnek egy kicsit, szóval semmi nem úgy sikerült, ahogy terveztük. Viszont ez a videózás annyiból jobb, hogy itt bárki bármikor visszanézheti azt, ami nem ment neki, nem értette. Bátran lehet feltenni kérdést, tehát bátran lehet kérdezni, hogyha valaki valamiben bizonytalan, mégpedig azért, mert értelemszerűen megválaszolnám, és az mindenképp jó lenne, hogyha senki nem bizonytalankodna semmiben. Na most létrehozok gyorsan egy solution-t gyakorlás néven, gyakorlás, és akkor ebbe hoznánk létre. Itt ez egy videósorozatnak szánom ezt az egészet. VPF alapokról indulnánk, de nem teljesen az alapokat, ugyanakkor igyekszem majd mindent elmondani, valamint most összefogott se leszek túlzottan, most létrehozok egy új projektet, összefogott se leszek túlzottan, hiszen karácsonyra készül itt a család, én meg egy nagyon pici időt elraboltam azért, hogy ezt elkészíthessem. Ez értelemszerűen mindig hagy kívánnivalót maga után, csak hát ígértem, mert a múltkor mindenféle dolgok közbejöttek, és kilettem zavarva a szobából. Azt mondja, hogy VPF 1 legyen ez a projekt neve. Gyorsan, ez a .NET 6-os, ez teljesen jó lesz nekünk. Az újabbak, tehát a friss Visual Studiók már egy kicsit fejlettebb keretrendszert használnak, de nekünk ez most tökéletes lesz ahhoz, hogy az alapokat bemutassam. Na már most, hát ez hivatalosan 2 monitorral lenne jó, hogyha mutatnám, mert hát ugye egyszerre nem fér minden erre az egyre, ennek ellenére értelemszerűen nekem egy monitorom van, meg egynek veszem a képét, így ez egy monitoron lesz bemutatva. Következő, akkor itt van a kis megjelenő ablakunk, ha most elindítanánk ezt a projektet, akkor egy üres ablakot látnánk. Én lenyomom a kontrollt az egérgettyűjével egy kicsit előrébb ránagyítok, de itt is tudok nagyítani. Az a lényeg, hogy ennek az ablaknak az a címe, hogy Main Window. A múltkor már elmondtam, ezek itt fent a névterek. Tehát ezek azok a névterek, amik a konzol alkalmazásnál usingoltunk. Az itt nem usingolás, hanem ilyen kis elég egyedi szintaxis, de majd szép csendesen meg fogjuk érteni, hogy melyik mit jelent. Nagyjából már beszéltem róluk egy kicsit. Itt van az ablaknak a címe, ezt átírjuk most elsőre. Gyakorlásra, jó, hogy legyen ilyen szép címe. Ha átírtam első gyakorlásra, már meg is jelent itt, hogy első gyakorlás. Itt jobb oldalon, itt van a Solution Explorer, ahol mindenféle fájl látható, alatt ott van egy Properties ablak, és ebben a Properties ablakban remekül lehet beállítani mindent az aktuális objektumra. Tehát itt most a Windows vagyunk, tehát ezen a teljes ablakon vagyunk, a Windows tulajdonságait látjuk itt, mindenféle szöveget, dolgot beállíthatok, azt írok be, amit akarok, például itt van ez a title, első gyakorlás. Ezt átírom bármire, akkor itt megváltozik az ablaknak a címe. Ez a Properties ablak, ez rendkívül fontos. Ha véletlenül valakinek nincs itt, vagy bezárta, lenyomja az F4-et, és akkor visszajön. Tehát az F4 billentyű lenyomásával ez visszajön. Következő. Itt van egy grid, és a gridnek a záró része, ez itt a XAML nyelvnek a sajátja, a XAML szintaxisát kell hozzá alkalmazni. Van hozzá egy hozzátartozó C állomány is, ez pedig itt a C-sharpot jelenti. A C-sharpban létrehozott egy main window nevű osztályt, a window osztályból örököl mindenféle dolgot, és itt ugye ez a main window osztálynak a konstruktora, hiszen ugyanaz a neve, mint az osztálynak a neve, és itt csak annyit csinál a konstruktorban, hogy inicializál, semmi többet. Hogyha programból akarjuk módosítani a megjelenést, akkor itt kell a XAML C-ben írni az adatokat, hogyha a XAML nyelv segítségével próbáljuk módosítani, akkor pedig itt kell a XAML-ben beírni a megfelelő parancsokat. Következő, nagyjából ezek átfedésben vannak, tehát amit meg lehet csinálni a XAML-ben, azt meg lehet csinálni C-be, és fordítva. Természetesen vannak ilyen extra kivételek, de az nem amire szóltunk, hogy azzal foglalkozunk. Na hát akkor menjünk is rá, mi ez a grid. Ez a grid, ez egy megjelenés vezérlő rész, és
ő a legerőforrás igényesebb, de most egyelőre őt fogjuk használni, hiszen ez teljesen tökéletes lesz nekünk. Az a lényege, hogy bárhány darab contentet, tehát bármennyi tartalmat el tudunk helyezni benne, és ez egy hatalmas előny, hiszen akárhogy szépen tudjuk alakítani. Ezt egy kicsit lecsökkentem, hogy itt az ablak, teljes ablak látszódjon. Most egy olyat fogunk csinálni, hogy felosztjuk ezt az ablakot. Természetesen megcsinálhatnám azt, hogy vezérlőket dobálok így szimplán ebbe a gridbe, de jobb, hogyha már egyből azzal kezdünk, órán is mutattam, hogy ezt felosztjuk, és akkor sokkal szebbé tehetjük a megjelenést. Nem kell nagyon szépé tenni, hiszen nem ez lesz a feladatunk vizsgán sem, de azért egy nagyon picit tegyük szebbé. A felosztást mindenki gyakorolja, jó? Tehát az a lényeg, hogy kezdünk egy ilyen kacsacsőrrel, és beírjuk azt, hogy grid. Elég a G betűt lenyomni, már is egy olyat mond, hogy Grid Column Definitions. Ezzel tudunk oszlopokat definiálni. Itt most két eset lehet, vagy lezárjuk egyből, akkor egy per és egy zárókacsacsőr, vagy pedig csak egy sima zárókacsacsőrt rakok, ilyet, akkor ő odarakja a Grid Column Definitionnek a lezáró tagjét, hogyha HTML-ben lennénk, akkor ezt így mondanánk. Itt a XAML-ben nem pont így mondjuk, de ennek ellenére le is zárja ezt a megnyitott Column Definitions, tehát oszlop definíciót. Most akkor definiáljunk bele oszlopokat. Az, hogy hány oszlopot definiálok bele, azt megint kezdem a kis kacsacsőrrel, és ő segít nekem, hogy csak nem azt akarom, hogy oszlopot szeretnék definiálni, de én azt szeretném. Tehát rákattintok, ezt egyből le is zárom. A lezárás ugyanúgy, mint a HTML-ben egy per és a bezáró része, ő ki is egészítette, tehát ezt nekem nem is kell oda tennem. Következő, most a Ctrl-D-t lenyomom, a Ctrl-D az alapból lemásolja azt a sort, amin éppen állok. Természetesen el lehet állítgatni a Visual Studio-t, és akkor nem ez fog bekövetkezni, akkor Ctrl-C és Ctrl-V, de ugye Ctrl-D az egyszerű, még egyet ide másolok, és akkor 1, 2, 3, 4, 5 külön oszlopra osztottam fel ezt a gridet. Következő, most sorokra is fel szeretném osztani, tehát itt kijövök ebből a Grid Column Definitionsből alá, megint nyitom a kis kacsacsőrömet, és azt mondom neki, hogy Grid Row Definitions. A kiejtésemmel ne foglalkozom már senki, jó, mert az szar. Ha jó lenne a kiejtésem beszélni angol, akkor nem lenne ez az óra, hiszen akkor normális állásom lenne, nem tanár lennék, és szanaszét keresném magam. De hát, ezt már bebuktam. Jó, lezárjuk akkor a Row Definitions-t is, és akkor itt pedig majd row-kat fogunk létrehozni, tehát megint csinálom a kis kacsacsört, hozza, hogy Row Definitions, és akkor ezt itt le is zárjuk, tehát per, és Ctrl-D-vel párat odarakok, hát ez egy ilyesmi lett. Bátran meg lehet azt csinálni, hogy egy saktáblát is fel lehet így építeni. Most nem foglalkozunk ennyire a megjelenéssel, tehát ezt nem akarom annyira részletezni. Viszont dobjunk fel egy vezérlőt, és nézzük meg, hogy ennek a felosztásnak mi az értelme. Ha feldobok egy vezérlőt, akkor azt mondja, hogy egy gombot dobok fel, tegyük fel, hogy ide rakom. Nézzük meg, hogy ez hová került. Hát hogyan nézzük meg, hogy hová? Hát azon kívül persze, hogy oda került, ahová került. De itt van egy olyan Grid Column 1. Ez azt jelenti, hogy itt ez a nullás oszlop, ez az 1-es indexű oszlop, ez a 2-es, 3-as és 4-es indexű. Na próbáljuk meg kitalálni, hogy van a Grid Row az mennyi lesz? 0, 1, 2. Hát szerintem 2-es lesz a Grid Row. Nézzük meg. És itt is van a Grid Row 2-es. Természetesen ezt azért itt olyan messze egymástól, mert nem én gépeltem be, hogy egy button-t akarok létrehozni, ami a Grid kolumnak akárhanyasa legyen, és a Grid Row-nak akárhanyasa legyen, de ha ezt itt átírom 3-asra, akkor ez ugye arrébb fog kerülni, nézzük, már itt is van. 0 oszlop, 0 indexű oszlop, 1 indexű, 2, 3-as indexű oszlop, és már oda is került, sorokból is írjuk át, legyen ez 1-es, akkor pedig 1-jel feljebb kerül értelemszerűen. Ha nem adom meg ezt a Grid Row-t és a Grid, ezt ki is törlöm most, akkor 1-ből a nullásba kerül, hogyha a Grid Column-ot is kitörölném, akkor szintén a nullásba kerülne, de azért megmutatom. Tehát ilyenkor szépen a nullásba fog kerülni. Következő. Mindenféle margókat, meg vertikális és függőleges igazításokat is láthatunk itt. Az a lényeg, hogy ezt egyénileg próbálgassa mindenki, jó, hogy itt megad értékeket. Annyit még, hogy a gombnak van egy olyanja, hogy content. Ez jelenik meg. Itt van, ha ezt átírom arra, hogy valami,
akkor ettől kezdve a gombnak a beírt szöveg, ami látszik, amire kattinthatnék, az itt van, hogy valami. Természetesen mindenféle egyéb dolgot is tudunk neki adni, ami azt jelenti, hogy itt tudjuk változtatni a szélességét, és akkor ebben az esetben értelemszerűen nem lóg rá a valamire a gombnak a széle, és még sok mindent tudunk csinálni, de ez egy későbbi órának az anyaga lesz. Most azt próbálom megmutatni még, hogy hogyan kötünk össze két objektumot. De mégiscsak megcsináljuk ezt. Jó, legyen itt egy valami, tegyünk be alá, pillanat, akkor ezt már csak nem is alá, hanem mellé. Tegyünk be egy text blokkot. A text blokk azért jó, mert neki csak textje van. Itt ezt most igazítgathatnánk, de nem különösebben fogom igazítgatni. Tehát neki csak textje van, itt van, hogy az 1-es indexosztóba tettem, tehát egyen mellébb, és a 0-ás indexű sorba, és azt mondom neki, hogy a textje az legyen a semmi. Tehát ő legyen üres. És még ide mellé, hát, ha már így a lúd, akkor legyen kövér, tegyünk be egy textboxot is. Ide mellé, ő neki a textjét szintén üresre veszem, és a következőt fogjuk megcsinálni, amit ide beír a felhasználó, ha a gombra kattintok, akkor itt meg fog jelenni. Tehát ez lesz a feladat, hogy összekössük ezt a gombot ezzel a vezérlővel, hogy olvassa ki az ő értékét, és ezzel a vezérlővel is kössük össze, hogy írja be ide. Már is látszik, hogy itt bizony eseményvezérlésről van szó. Azaz, nem tudjuk, hogy mikor fog ide kattintani. Nem tudjuk, hogy ide mikor fog írni. De hogyha ide írt valamit, és ide kattintok, akkor annak az értéke jelenjen meg, illetve ha nem írt semmit, akkor semmi fog megjelenni, tehát nem változik semmi, akkor csak kattintottam a gombra. Azaz, össze kell kötni ezeket a vezérlőket. Hát kössük össze, az esemény, ami kiváltja ezt az egészet, az egy kattintás lesz. Méghozzá gombra fogok kattintani. Na most itt természetesen ezeknek az objektumoknak, tehát itt van ez a valami, itt van a propertie, mindent tudok változtatni rajta. Itt van például a contentje, hogy valami, itt a betűméret, szín, minden, amit akar az ember, itt végig keresgeti, ezzel én nem húznám az időt, meg órán is néztük azért. Tehát ezekben a propertikben bátran nem tudsz elrontani semmit. Az biztos, hogy kell neki név. Tehát ő neki kell valamilyen név, hogy tudjuk, hogy mit is csináltunk. Ez BTN B lesz most, hogy button, vagy gomb, legyen gomb. Ez lesz a neve, ezzel hivatkozunk rá programból. Következő, őnek is kell egy név, ő egy textbox, TXB box. Jó, legyen ő a textbox, és őnek is kell egy név. Itt most nem nagyon tudok rákattintani könnyedén a text blokkra, mert hogy nem is látom, de annyit csinálok, hogy idejövök, rákattintok erre, ettől egyből belekerülök a text blokkba, nem adtam neki szélességet, és akkor emiatt nem nagyon tudtam rákattintani, neki is kell egy név, TXT block. Nagyon elneveztük ezeket, most már tudunk rájuk hivatkozni programból. Akkor hivatkozunk gyorsan programból, idejövök, még mielőtt oda megyek, ki kell váltani magát az eseményt, ugye? Tehát azt az eseményt szeretném, amikor a valamire rákattintok. Ezt miért mondom? Hogyha rákattintok itt a valamire egyszer, itt feljön a Properties ablakban mindenféle tulajdonsága, és itt felül van egy villáskulcs, és ez itt mentem a propertiket, itt pedig tudom állítani az eseményeket. Ha rákattintok erre a villámra, akkor látjuk, hogy a gombnak ennyiféle eseménye van. Rettentesen sok, elveszíti a fókusz, lost focus, stb. Tehát eszméletlen sok eseményhez tudok hozzárendelni programot. Természetesen a legsűrűbben ide a click eseményre vonatkoztatunk, azaz, hogyha én most gyorsan rákattintok kettőt, akkor nem történik semmi, és ez egy kicsit szomorúvá tesz. Ide belekattintok kettőt a eseménybe, a kis, na mindegy, tehát oda belekattintottam, remélem látta mindenki, de azért mutatom még egyszer. Tehát ide kattintottam kettőt, és akkor be is írta, hogy BTN gomb click. Valamint itt a buttonnek a XAML-ben a végén megjelent egy click eseményre való hivatkozás, hogy a BTN gomb click
C program metódust fogja meghívni. Na nézzük akkor, mit is írunk be ide? Hát ide azt mondjuk ugye, hogy először olvassa ki a TXT boxnak a textjét, tehát ezt kiolvassa, ezt odaadja egy változónak, legyen a változónak az a neve, hogy szöveg, oké, és utána ezt a szöveget adja át a txt block text, itt már ki is találta, tehát először a boxba írt szövegetnek a textjét beletesszük egy változóba, utána pedig a txt blokknak a textjét megváltoztatjuk a semmiről erre a szövegre. Nézzük meg, hogy működni fog-e ez. Hát ahhoz, hogy megnézzük, hogy működni fog-e ez, az WPF1, ugye ez volt az, mert hogy kezdtünk egy újat. Rákattintok, és már is rögtön be kell fejeznem, mert hogy itt már nagyon sürgetnek. Rákattintok a valamire, nem történik semmi, hiszen nem írtam ide semmit. De hogyha ide írok valamit, tegyük fel, hogy azt írom, hogy Dezső, és rákattintok, itt már is megjelenik az, hogy Dezső. Hogyha ezt átírom Bélára, rákattintok, már is megjelenik, hogy Béla. Ha ezt bezárom, és ide jövök, és azt mondom, hogy itt ennek a textblokknak beálltok egy olyat, hogy font size 35 például, akkor annyi lesz a különbség az eddigiekhez képest, hogyha ide beírom azt, hogy Jolán, rákattintok, akkor szép nagy Jolán jelenik meg, annyira, hogy már le is lóg itt, látható egy kicsit talán, hogy itt az alját már le is csippenti. Akkor most nézzük meg, hogy hogyan is tudjuk összekapcsolni adatkötéssel a vezérlőket. Ez az adatkötés ez arról fog szólni, hogy nem csében kötjük őket össze, hanem itt a XAML-ben, és ez kódolásmentes összeköttetést jelent valójában, azaz sokkal egyszerűbb, hogyha ráérzünk az ízére. Ahhoz, hogy ezt szemléltessük, vegyünk fel gyorsan az összes kontroll közül egy slidert. Ez az a szép kis elhúzós rész, tehát itt húzzuk és akkor változik az értéke. Itt egyből beállíthatjuk neki egy a nevét, az legyen SL1, hát ez slider 1, ez itt teljesen jó, tehát legyen SL1 a neve, utána pedig beállíthatjuk azt, hogy a legkisebb érték az legyen 1, a frekvencia, amivel ugrik, hogyha nyomom a jobbra-balra nyilat, az szintén legyen 1, és akkor menjen 100-ig a maximum értéke. Látható, hogy még olyat is lehet, hogy a kurzort megváltoztatni, mit tudom én, kéz alakúra. Tehát, hogyha itt most ezt elindítom, akkor ilyen kis kezecskére változik a kurzor, amikor a slider fölé megy. Tehát egy ilyenre, és akkor hú, de csodálatos. Jó, nézzük akkor tovább. Most az lenne a cél, hogy egy text boxban megjelenjen a slider értéke. Ugye 0-tól 100-ig, vagy 1-től 100-ig, nem emlékszem tisztán, beállítottuk az értékeit, amit felvesz ez, amikor húzzuk odébb a slider. Természetesen azt is be lehet állítani, hogy vízszintesen vagy függőlegesen, meg mindenféle ilyesmi, de ez most nem olyan fontos nekünk. Az a lényeg, hogy felveszünk egy textboxot, vagy akár abba a textboxba is megjelenthetnénk. Nem is, inkább megjelentjük ebbe a textboxba, ez így még jobb lesz, már van itt egy textboxunk, és akkor így nem kell újabbat eszközölnünk, hanem azt tudjuk alkalmazni, vagy felhasználni. Jó, tehát elneveztük, ettől kezdve most két eset van, vagy írunk hozzá egy C# kódot, és akkor én most ezt fogom tenni, vagy pedig itt XAML-be beállítjuk, hogy ennek a textje az legyen az a szám, ami itt a slidernek az értéke. Na már most ugye ahhoz, hogy ez a kettő össze legyen kötve, ahhoz valamilyen kis eseményt le kell kezelni, hát annyi lesz, hogy itt kettőt kattintunk a sliderre, vagy pedig azt is megtettem volna, hogy itt a slidernek az eseményei között, ugye ez a villám jelzi itt az eseményeket, itt a legutolsó, itt van ez a
value changed, ez következik be akkor, amikor a kis csúszkát arrébb húzom. Tehát amikor kettőt kattintottam, akkor igazándiból ez töltődött ki, valamint ugyanazt értem volna, hogyha itt kattintok kettőt, itt a XAML-ben annyi történik, hogy itt a végén megjelenik egy ilyen value changed, hozzá tartozik egy ilyen metódusnév, magát azt a metódust pedig itt szépen el is tudjuk érni és le is tudjuk programozni. Hát akkor programozzuk le, azt mondjuk ugye, hogy a txt box text, így van, tehát annak a text tulajdonsága az legyen egyenlő a slider 1-nek az új értékével, és az ugye, mivel szöveget ír ki a bal oldal, ezért a jobb oldalnak is szövegnek kell lennie, tehát ez az új értékes szám, azt még át kell alakítani stringé. Na nézzük, hogy ez így sikeres volt-e, elvileg sikeres volt, nagyon jó, hogyha én ezt most húzom, akkor itt megjelenik az értéke. Tehát látszik, hogy éppen hol tart. 100, hát nullától állítottam, mindegy. A lényeg az, hogy itt van a fókusz ezen a kis akármin, hogyha én a kurzormozgatóval megyek, mivel azt állítottam be, hogy a tick, az ugrás az 1 legyen, mindig egyel ugrik arrébb, hogyha idehozom és most nyomom le ezt a ticket, akkor szépen megy egyesével, tehát egészen 100-ig. Szóval mi ezt beállítottuk, hogy ennek a kettő között legyen összefüggés, legyen kapcsolat, de ahogy mondtam, a bindingolás, a kötés az nem a C-sharpon belüli összekapcsolást jelenti, hanem a XAML-ön belüli összekapcsolást. Ez azért jó, mert nem kell hozzá kódolni, és viszonylag gyorsan rá lehet érezni a szintaxisára és a használatára. Itt ugye most kitöröltem a hozzátartozó kódot, tehát akkor itt a value change meghívását is kitörlöm, mert hibába szaladnék, hogyha ez itt maradna. Szóval akkor kössük őket össze. Ehhez, hogy összekössük őket, annyit kell tennünk, hogy itt a textboxnak a text tulajdonságát ne én írjam be, hanem ő értesüljön arról, hogyha a slidernek megváltozik az aktuális értéke. Hát ezt úgy fogjuk beállítani, hogy azt mondjuk neki itt a text tulajdonsága a textboxnak, hogy rakunk egy kacsacső, vagy egy kapcsozárójelet. Már itt is van, hogy össze tudjuk őket kötni, tehát bindingolni fogjuk. Itt, amikor arrébb lépek egyel, akkor ő felajánl mindenféle lehetőséget, amikor egy UI element, tehát egy megjelenő elemnek a kapcsolását akarjuk megtenni, akkor az element name-et állítjuk be. Ez ugye a slider lesz, hiszen ő a sliderről fogja szedni az adatokat. És az, hogy mit jelenítse meg, mert még azt is rögzíteni kell, azt pedig a pass segítségével fogjuk, és azt mondjuk, hogy az értéket. Pass value. Tehát vegyük észre, hogy itt most kitöröltem az előbbi részeket, itt pedig azt mondom neki, hogy futtassuk le. Elvileg ugyanazt fogjuk látni, mint az előbb, csak nem kódba kötöttük őket össze, hanem a XAML-be egy bindinggal. Tök jól összekötöttük őket, teljesen szimplán látszik. Na most itt megtehetem azt ugye, hogy ennek változtatom az értékét. Beírom, hogy 43. Látjuk, hogy, vagy beírom azt, hogy 100. Látjuk, hogy ez semmilyen hatással nincs erre a kis csúszkára. Tehát itt bármire változtathatom az értéket. A textboxnak a 345 változása nincs hatással rá, viszont hogyha ezt arrébb húzom, akkor látjuk, hogy egyből megjelenik valami szép szám itt a textboxban. Következő. Ezt a kötést azért még lehet tovább cizellálni. Tehát megjelentettük azt, megmondtuk, hogy bindingolni szeretnénk a textboxnak, tehát itt a textboxnak a textjét hozzákapcsoltuk a slidernek az értékéhez, de még tudunk egy olyat is csinálni, hogy beállíthatunk különböző módokat. A módok közül van az alapértelmezett, tehát az alapértelmezett az ez volt. Van egy olyan, hogy egyszer. Tehát beállíthatjuk azt, hogy arrébb húzza akármennyire, és ebben az egy esetben ez lefut, ez a kötés, beállítja a textbox értékét valami extrára, és utána soha többé nem fut le. Beállíthatjuk azt, hogy egyirányú, ez van most, ez az alapértelmezett. Beállíthatjuk, hogy a forrás felül egyirányú, tehát ez azt jelenti, próbáljuk ki, ez azt jelenti, hogy ha itt a forrásértéket módosítom, tehát itt módosítok 25-re, és
elveszem tőle a fókuszt. Tehát itt ez, amit beírtam, valahogy jelezni kell a textboxnak, hogy már nem akarok többé beleírni. Tehát, hogy már beírtam azt a számot, amit befejeztem, hiszen lehet, hogy 2-est akartam, vagy 25-öt, vagy 255-öt. Ezt nem tudja kitalálni magától, hanem amikor elveszem a fókuszt, akkor lesz az, hogy ő már készen is van, és remek. Ha elvettem tőle a fókuszt egy tabbal, akkor beállt szépen 25-re. Hogyha most azt mondom, hogy 48, és megint el kell tőle venni a fókuszt, most beállt 48-ra. Mivel most a forrás felől egyirányú, ha ezt változtatom, akkor értelemszerűen itt a 48 semmit nem változik. Ha őt most megváltoztatom nullára, és elveszem a fókuszt tőle, akkor ő szépen visszaáll nullára. Tehát ez volt az a mód, amikor a One Way to Search, és van egy olyan mód, hogy kétirányú. Ez a kétirányú azt fogja jelenteni, értelemszerűen, hogy mind a kettő hat egymásra, tehát mind a kettő módosulása a másikban is tükröződni fog. Tehát, hogyha ezt most elindítom, és itt azt mondom, hogy ez legyen 24, és lenyomom a tabot, akkor változik, ha ezt változtatom, akkor pedig ez változik. Még egyszer, ha ezt visszaírom nullára, elveszem a fókuszt tőle, akkor itt visszáll nullára, hogyha őt változtatom 50-re, nyomok egy tabot, hogy levegyem róla a fókuszt, akkor pedig ő változik. Sőt, a valami még él, tehát hogyha rákattintok a valamire, akkor pedig itt megjelenik az 50 szép nagyban. Nagyon jó. Ez volt a kétirányú adatkötés, és akkor a kétirányú adatkötésnek még van egy olyanja, hogy az ugye egy kicsit kellemetlen, hogy ahhoz, hogy ez itt megjelenjen, mindig nekem tabot kell nyomni. Ezért ezt egy másképp is lehet még kezelni. Azt is mondhatjuk neki, hogy állítsunk be egy olyat, hogy pillanat, egy másodperc, update search trigger. Tehát állítsuk be azt, hogy ő legyen az, amikor megváltozik a tulajdonságérték, tehát property changed. Tehát frissítse akkor a forrás, amikor megváltozik a property, azaz a tulajdonsága. Azaz, hogyha ezt most elindítom, akkor ő most elvileg, ahogy elkezdem itt gépelni, ő szépen, hogyha beírok egy 2-est, 23-ast, akkor ő arra, a 2-esnél is arrébb ment, csak az nem látszott. 232 az ugye elmegy teljesen 100-ig, a 10 egyből változik. 1, 2. Következő. Ennek is azért van hátránya, hiszen hogyha itt azt mondom, hogy 35, akkor először 3-ra, vagy 95 nézzük, csak 9, most 9-re változott, és 95. Ugrál össze-vissza, és hogyha mi ennek a slidernek lekérdezzük az értékét másodpercenként 10-szer, akkor nem fogja tudni, hogy akkor most a 9-es lesz a 95-ös, vagy 957-es, hogyha 1000-ig van, nem 100-ig. Na hát akkor ennek az elkerülése érdekében is kitaláltak valamit. Azt mondták, hogy ha már ilyen beállítás van, hogy frissítse a forrás értékét akkor, hogyha változik, akkor van egy delay, ami 1000 másodpercben megmondja, hogy mennyi ideig várakozzon. Tehát ha lenyomom, nézzük meg, tehát ha azt mondom neki, hogy 500, és itt azt mondom, hogy 28, akkor érezhető volt, hogy várakozott egy kicsit, most 0, és beírom azt, hogy 0, egy kicsit vár, megint megpróbálom 28-at, most 50-et. 50 beírtam, elengedtem, és akkor csak utána, hogyha megnövelem ezt a várakozási időt, mit tudom én, 1 másodpercre, az ugye 1000 millisekundum, akkor ő szépen kivár 1 másodpercet, amíg én gépelek, és ez alatt az 1 másodperc alatt begépelem, hogy 25. Nem csinál semmit, és most ugrik oda a 25-höz. Tehát én már nem voltam ott még egyszer. 0, nem csinál semmit, és most beírok a 78-at, 78, és most ugrott oda. Jól van. Na, ennyit akartam az adatkötésről mondani. Ez az adatkötésnek az alapjai teljesen. Látható, hogy elég sok
tulajdonságot lehet állítani egy adatkötésben, és itt még csak a UI elementes adatkötést néztük. Későbbiek során, ha lenne időnk, akkor néznénk bonyolultabb adatkötéseket is, de az a lényeg, hogy haladni kell a vizsgaanyaga felé, így a következő alkalommal már azt fogjuk megnézni, hogy fájban ábrázolt, összetettebb szövegeket hogyan tudunk megjeleníteni egy ilyen ablakban. Hát mindenkinek nagyon kellemes karácsonyt kívánok, és boldog új évet, de szerintem addig még legalább egy videót fogok csinálni. Mindenkinek minden jót, sziasztok!